Nagyszámú érdeklődőt hozott össze Oroszlányváros főterén a veterán autók és motorok találkozója. A Majki-Kamalduli Remeteségtől indulva a konvoj végigvonult a városon, majd a Kölcsey Ferenc Művelődési Központ melletti parkolóban közszemlére tették az autókülönlegességeket. A rendezvényen több mint 70 Matuzsálem tulajdonosa mutathatta be korhűen helyreállított gépjárművét. A szervezők díjazták a legszebb, a legeredetibb járműveket és a legtávolabbról érkező autó tulajdonosát. A nagy érdeklődésre való tekintettel Papp Péter alpolgármester ígéretet tett arra, hogy Oroszlány a jövőben is helyszínt ad a rendezvénynek. Szeretném megköszönni minden városlakó nevében az itt felvonultatott autósok és motorosok vezetőinek és kísérőinek, hogy megtették ezt a kis kitérőt, és a város lakosságának bemutatták itt ezeket a gépjármű csodákat. Hány éves az autó? Ez 1975-ös évjáratú, tehát 37 éves, és 5 éve van nálam. Nehéz volt ennyire csodálatosan széppé varázsolni? Hát egy éven betellett körülbelül, mire így néz ki, ahogy most kinéz. Egy év megfeszített munka, tehát minden nap dolgoztam vele. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.